Családpercek. A műsor meghívottjai leendő vagy gyakorló házaspárok, szülők, akikkel a rádióműsorban a családi élet örömeiről, de nehézségeiről is beszélgetünk. Családpercek. Itt az Erdélyi Mária Rádióban. A Családpercek című műsorunk egy újabb kiadását hallhatják a kedves rádióhallgatók. A mikrofonnál a műsor szerkesztője, Kertész Marika köszönti Önöket. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Mai meghívottjaim Csortán Tündei Szabi Székelyudvarhelyről, akikkel többek között arról is beszélgetek, hogy hogyan készültek tisztaságban a házasságra, illetve most éppen hogyan élik meg a gyerekvárás időszakát. Köszöntlek benneteket szeretettel. Isten hozott ebbe a műsorba. Kérlek, hogy mindenek előtt magatokról mondjatok néhány szót. Mi az, amit mindenképpen tudnunk kell rólatok? Szia Marika, üdvözlöm a Mária Rádió minden kedves hallgatóját. Mi vagyunk a Csortán házaspár, Szabi és Tünde. 3,5 éve vagyunk házasok, itt élünk Székelyudvarhelyen. Én is üdvözlöm a Mária Rádió hallgatókat, és nagyon örvendünk, megtiszteltetésnek érezzük azt, hogy meghívtál minket ebben a műsorban. Ismerlek benneteket, néhány dolgot tudok rólatok, a kapcsolatotokról, és többek között azt is tudom, hogy tisztán készültetek a házasságra. Arra szeretnélek megkérni, hogy egy picit meséljetek a hallgatóknak arról, hogy mi vezetett titeket ehhez a döntéshez. Hát nekem egészen 2006-ban nyúlik vissza ez a döntés, elhatározás, ugyanis volt egy lelki gyakorlat, ahol megtapasztaltam Isten szeretetét, és ebből a megtapasztalásból döntöttem úgy, hogy ami Isten előtt kedves, azokat a dolgokat akarom én is. Házasságra készülvel egység volt köztünk, hogy tisztán akarunk házasságra lépni, hiszen már a randizások alatt feljött ez a téma. Ahogy kezdett mélyülni a kapcsolatunk, és beszéltünk a tisztaságról, boncolgattuk is a témát. És ugye, ha most két ember törekszik uralkodni a testén, akkor az árulkodik a jelméről is, hogy mennyire gyakorolja az önmegtartóztatást. És számomra ez egyfajta tiszteletet váltott ki Tünde iránt, hogy ő is így gondolja, ő is így látja dolgokat. És többek között így eszembe jut most így a Prédikátor 3.1, hogy mindennek megvan a maga ideje, maga órája. Tényleg nem szomorkodtunk, nem azon szomorkodtunk, hogy aminek még nincs itt az ideje, hanem annak örültünk, aminek most van az ideje. Nagyon sokat voltunk barátokkal kirándulni, kimozdulni valahova, nagyon sokat randiztunk, és már alig vártuk a következő randi alkalmakat. Tehát az volt még bennem, hogy egy elköteleződés és felelősségvállalás nélkül kiszolgáltatott helyzetbe kerülne a kapcsolatunk. Nem akartam veszélyeztetni a kapcsolatunkat, hiszen az nem önátadás számomra, ha olyan embernek adom át magam, aki bármikor kilépett a kapcsolatból, különösebb felelősségvállalás és elköteleződés nélkül. És hozzátenném, hogy ez egy harc volt. Ahogyan mélyült a Tündével a kapcsolat, úgy egyre inkább erősebbé vált a harc a tisztaság mellett. És az, hogy megharcoltuk ezt, Istennek a kegyelméből, ez az ő ajándéka, nem a mi kis ügyességünk. És ugye ez az öröm, ez olyan örömöt éltem meg, olyan békesség és öröm volt a szívemben, hogy tisztán tudtunk lépni a házasságra, hogy azt éreztem, hogy ezt tényleg semmi más nem tudja pótolni, nem tudja adni a világ örömei ahhoz az örömhöz, amit az Isten betöltött minket. Hát ami az én részem, az egy kicsit mélyebb, ugyanúgy visszanyúlik a Jóisten szeretetéhez, a mennyei Atya gondviseléséhez, hiszen az én életemben
hatalmas nagy dolog történt a párkapcsolati téren, hiszen egy szexuális együttlét után egy különleges nemi betegséget egy korábbi kapcsolatban kaptam el, és akkor úgy éreztem, hogy ez engem nagyon megbélyegez. És hogy a társadalom peremére fogok szorulni, hogyha az eredmények ezt ki fogják mutatni. És ebben a sötétségben, ebben a szomorúságban kiáltottam az Úrhoz, hogyha tényleg létezik, hallottam róla, de hogyha tényleg létezik, akkor vegye el tőlem ezt a szégyent, ezt a bűnt, mert úgy érzem, hogy ez hatalmas nagy büntetés lenne rám nézve, hogy én soha senkit nem csaltam meg, nem bántottam meg, és úgy éreztem, hogy ez igazságtalanság lenne számomra. És akkor a mennyei Atya megajándékozott az első gyógyulással, a testi gyógyulással, és elvette ezeket a sümölcsöket, és akkor onnantól kezdve megéreztem a bűnnek az átkát, és annak a szexuális együttlétnek a következményeit is megtapasztalhattam, és akkor úgy éreztem, hogyha a Jóisten ebből engem kivezetett, meggyógyított, megszabadított, akkor én mellette akarok dönteni, és akkor értettem meg igazán a megváltásnak a gyümölcsét. És nagyon hosszú ideig tartott ez a folyamat, egyedül maradtam, a barátaimmal már nem szerettem volna, az akkori barátaimmal a kapcsolatot, és mindig kerestem a Jóistennek a jelenlétét. És ebben a mély vágyakozásomban született meg az, hogy én, ha még egyszer találkozok egy férfiúval, akkor szeretném ezt a kapcsolatunkat tisztán megélni, egészen a házasságig, és akkor kezdtem úgy imádkozni, hogy egy olyan társat adjon a Jóisten, akinek ugyanazok az értékek fontosak, és a múltbeli sebzettségemet, a múltamat is el tudja így fogadni, és különleges módon a Jóisten vezetett ezen az úton, különböző lelki gyakorlatok során, egy közösségben vezetett, és ott a közösségben kaptam egy imát, hogy imádkozhatok a férjemért, és akkor fokozatosan így épült fel bennem, hogy igen, létezhet az, ami bennem megszületett, és van az a vágyakozásom, hogy létezik egy második tisztaság, és én ezt megkaptam a Jóistentől ajándékba tiszta ingyen, és úgy döntöttem, hogy ezt nem akarom elfecsérelni. És ez a következő ajándék, amit megajándékozott a Jóisten, egy olyan szerető férj, akinek ugyanígy fontos volt első körben a tisztaság. Ezt az elején megbeszéltük, és próbáltunk efele tartani. És ebben a jegyességünk alatt voltak nehéz megpróbáltatások, de volt mindig egy kulcsszó, ami nekünk nagyon segített, hogy innen tovább nem, és próbáltuk ezt megtartani, de ez nem a mi ügyességünk volt, hiszen ezt mi nem tudtuk volna így, ilyen formában megtartani. Egy belső motivációnk volt, hogy amit mi megtapasztaltunk, azt a szeretetet, amit a Jóistentől kaptunk, azt szeretnénk azt hatványozottabban úgymond megtartani, és ezt önerőből nem tudtuk volna. Igazi csoda volt az, amit elmeséltél, Tünde, a gyógyulásod kapcsán, meg egyáltalán ahogy Isten beavatkozott az életedben, és ahogy talán mondhatjuk így is, hogy meggyőzött az ő szent lelke által arról, hogy mi az Isten akarata a párkapcsolatoddal, a házasságra való felkészüléssel. Említettétek az előbb, hogy 3,5 éve vagytok házasok. Ez azt jelenteni, hogy a házasság kötésetek után egy jó ideig kettesben voltatok, vagytok. Szakemberek szerint ezek az összecsiszolódásnak az évei. Hogyan éltétek meg ezt az időszakot, hogyan élitek meg? Így most erre így tekintve tényleg azt mondhatom, hogy mindig Istenhez odafordulva oldottak meg a dolgok. Tényleg
Persze volt, hogy nem először Istenhez fordultunk. Nem ő volt az első, akit megkérdeztünk, hogy mi a megoldás. Az ima segített végül is abban, hogy a tisztánlátásban. Voltak konfliktus helyzetek, és most is vannak, de az volt a fő szempont, a jegyességünk alatt is volt egy szerződés kettőnk között, ahol megegyeztük azt, hogy bátran kifejezhetjük azt, ami bennünk van. És hogyha egy konfliktus kerül is, a kettőnk közé beékelődik, akkor az volt az első szempont, hogy nem egymást akarjuk bántani. És próbáltunk erre mindig fokozottan figyelni. Lehet, hogy egymást megsértettük és fájdalmat okoztunk, de próbáltunk erre az alapigazságokra visszatérni. Persze ez nem volt egyszerű, mert hogy nagyon sok hónap és év után éreztem egy olyan fájdalmat, amit a legközelebbi szeretteim által kaptam, és ezt nagyon nehéz volt feldolgoznom. Külső szakemberek segítségével sikerült, és a Szentlélek közreműködésével olyan gyökerekre ráérezni, ami által úgy éreztem, hogy ha engem elutasítanak, akkor összedől a világ. És ebből az elutasítás érzéséből, vagy hogy nem figyelnek eléggé rám, ettől én nagyon-nagyon szenvedtem, és még vannak napok, amikor ezek így megkísértenek. És amikor én így közeledtem a kedvesem iránt, hogy egy belső intimitás alakuljon ki, akkor mindig kaptam visszautasítást, és ez számomra nagyon kedvezőtlen volt, és ezekben a fájdalmakban akkor úgy éreztem, hogy egyedül maradok, és Krisztus keresztjére próbáltam összpontosítani azokban a fájdalmakban, azokban a szenvedésekben, és belőle próbáltam meríteni és kapaszkodni, hogy bármi is van, az igazából átnézzek e felett, és a keresztre tekintsek, mert ez a megváltásunk által kaptunk új életet. És ezekben a nehézségekben, az összecsiszolódásokban voltak néha félreértések, vagy kihívások és ismeretlen területek számunkra, még a legelején, amikor lakásfelújításba kezdtünk, még a házasságunk előtt 2 hónappal, ott is voltak nehézségek, hogy nem értettük meg egymást, vagy elsőre könnyen kijöttünk, de voltak, amik több időre volt szükség, hogy tisztában lássuk a helyzetet. Például én éjjeli bagoly vagyok, és én este vagyok nagyon aktív, Tünde pedig ő pacsírta, ő már lefekvőben lenne este, ő reggel korábban kinyílik a szeme, és ő szereti azt, hogy a lefekvéskor összebújjunk és úgy alszunk. Én nekem meg szükségem van egy kis egyedül létre az elcsendesedéshez, és itt is Isten volt az, aki vezetett, és most is vezet. Ez még munka van hátra, hogy ezt tudjuk összehidalni, ezt a különbözőséget jó Istennel. Aztán még ilyen, hogy én nagyon szeretem a pontosságot, valahol meg így írtük, hogy elmegyünk, akkor szeretem, hogyha tényleg pontosan odaérkezünk. Valamikor sokszor elkésünk, és Isten itt is tanítgat, hagy munkát itt is bőven. És tényleg adott ötleteket, amik működnek, és amikben tudunk tényleg növekedni ezekben a különbözőségekben. És amit még akartam így megosztani, hogy tényleg az Isten megmutatta azt, hogy tényleg vannak olyan kisebb különbözőségek, amik nem is az a fontos, hogy különbözőségek, hanem meglátni a nagyobb összképet, és hogy elfogadjam még inkább a társamat úgy, ahogy van. Ez valóban szükség van az Úr kegyelmére. Sokszor bosszantóak tudnak lenni a másságok, de hogy Isten által ebből egy gyönyörű egység tud megszületni, hogyha tényleg kérjük az ő segítségét, hogyha igénybe vesszük az ő kegyelmeit. Jelenleg az első gyermeketeknek a születésére vártok. Mit jelent ez most nektek?
hogy élitek meg ezt az időszakot, hogyan készültök a fogadására? Elsősorban számomra ez egy kiválasztottság érzését jelent, hogy az Úr bennünk megbízik, és annyira tisztel, hogy egy emberi életet ajándékozott. A megajándékozottság, az öröm érzése jött fel bennem, amikor megtudtuk, hogy kisbabánk születik hamarosan, és számomra egy ilyen, igazából egy győzelem volt. Tanúsította azt, hogy ha kitartunk és állatatosan megmaradunk ő benne, akkor ő visszaigazol minket. És ez számomra nagy-nagy ajándék, hogy újból és újból megajándékoz az ő kegyelmével, hiszen itt is voltak nehézségek, fizikai betegségek ugyanúgy előjöttek, és ragaszkodva és az elmúlt tapasztalatomra úgy döntöttem, hogy ha egyszer a Jóisten meg tudott gyógyítani, akkor hiszem azt, hogy újból meg tudja ezt tenni, és ekkor történt a második fizikai gyógyulásom, ahol a policisztát és a polipomat is eltüntette, és akkor onnantól jött a dicsőítés éjjel-nappal, és ebben az örömben, ebben a belső és mély meggyőződésben fogad meg az első gyerekünk, és ez számomra egy hatalmas nagy csoda, egy nagy-nagy kegyelem, hogy így várhatjuk őt. Nekem férfiként így egyre inkább közelebb jött hozzám a felelősségvállalás. Kezdtem belegondolni, hogy ez mit is jelent, mit fog jelenteni. Ugyanakkor feljött bennem az öröm is, hogy lesz egy gyerekünk, és hogy tényleg ez mekkora ajándék. És a másik, hogy tényleg kaptam egy új szerepet, hogy most apa vagyok, és most barátkozom ezzel a státusszal, ezzel a szereppel, amit az Istennel együtt vállaltunk. Olyan szép volt, Szabja, hogy ezt most mondtad, hogy az Istennel együtt vállaltátok ezt. Igen, hát Istennek a társteremtői vagyunk, és igen, ő az, aki megbízott, megtisztelt benneteket is arra, hogy egy új életet fogadjatok, és aztán kísérjétek őt. Talán korai még megkérdezni, de azért mégis megteszem. Vajon beszélgettetek már arról, hogy mire szeretnétek leginkább nevelni a ti gyermeketeket, mire szeretnétek leginkább odafigyelni az ő nevelése során? Nagyon sok mindent fel lehetne sorolni, hogy mit szeretnénk a gyerekünknek. Nyilván szeretném azt, hogy tényleg az egészségére odafigyelni, hát ez már nagyon klisé, nagyon alap dolgok, de ugyanakkor fontosak. Bennem az, ami mély, hogy időt tölteni vele. Tehát tudatosan figyelni arra, úgy a Csoltán család életvitele az tényleg az erőssége legyen, hogy időt tudjunk tölteni egymással. És a másik, hogy a példamutatásunkkal megszeresse az Istent. Ezt szeretnénk, ugye mi képviselők vagyunk, Isten képviselete, és tényleg az van a szívemben, hogy tényleg a gyerekeink majd tényleg megszeressék az Istent. Arra gondoltam, hogy mi is teremtsünk olyan lehetőségeket, hogy halljon Istenről, hogy egy olyan közösségbe járjon, egy olyan családi társaságot keresünk, ahol egyforma az értékrend, hogy hallja azt, ami számunkra is nagyon fontos más emberektől is. És hogy nem csak nekünk érték, hanem vannak olyan családok, ahol a gyerekeknek is ugyanaz az értékrendjük, és hogy megtapasztalja ezt a hitelességet. Köszönöm szépen nektek ezt a beszélgetést, és kívánom, hogy ezek a hónapok még, amik hátra vannak, amíg várakoztok az első gyereketek születésére, sok-sok örömöt hozzanak nektek, és hát készítsen benneteket a Jóisten erre a nagyon szép hivatásra, az édesanyai, édesapai hivatásra. Legyetek nyitottak, figyeljetek rá, mert biztos vagyok benne, hogy van számotokra mondani valója, és hát akar formálni benneteket
nem csak most ezekben a hónapokban, hanem később is. Köszönjük szépen a lehetőséget. Kedves rádióhallgatók! Az elmúlt percekben a Székelyudvarhelyen élő Csortán házaspár megosztását hallhatták. Örülök, hogy ma is velünk tartottak. 2 hét múlva ugyanebben az órában várjuk ismét önöket a rádiókészülékek elé. Addig is Isten bőséges áldása kísérje mindannyiuk életét és házasságát. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Családpercek. A műsor meghívottjai leendő vagy gyakorló házaspárok, szülők, akikkel a rádióműsorban a családi élet örömeiről, de nehézségeiről is beszélgetünk. Családpercek. Itt az Erdélyi Mária Rádióban.